Hűha! Hűha, ez már most nagyon-nagyon tetszik. Úristen! Úgy látom, hogy Grandmasteres volt, és a skin is, úristen. Jó, ez most nagyon odavág, A level száma nem is olyan nagy ahhoz képest, amit itt látunk az akuntban, mert 56 leveles, már Elite Heroicban van, 4 csillag, 4895, majdnem 4900 ponton. 3-szor volt Heroika, bocsánat, egyszer volt Heroika most, előtte volt egy Grandmastere, és azelőtt pedig egy Mastere, szóval hatalmas pacsi neki. Egy Grandmasteres akuntot láthatunk, ami azért eléggé ritka még a mai világban is. Itt láthatjuk a bújapeszeket. Itt egyébként volt pár bújapesz, amit megvett, úgy látom, Csérankedben már Elite Heroic, 21 csillagon van, skinje nagyon tetszik, erre igazándiból én egy 10 per, nem tudom, most a level szám miatt az a gond, hogy 56 level, azért nem akarok 10 per 10-et adni, de a Grandmaster nagyon tetszik, egy 10 per 9,5-öt adok. A levelt azt még kicsit, ha